Szervusztok, srácok, üdvörét mindenkinek, és akkor folytassuk a Dragon Age Origins sorozatunkat. Hát az előző rész, meg azóta megint eltelt egy kis idő. Nálam ez ilyen nagyon random, hogy mikor van rész sajnos. Na de a lényeg az, hogy szerintem elmondtam az előző részben, hogy ugye meg vagyunk, összeszedtük a sereget, minden követőnk barátságos, úgyhogy szerintem készen állunk arra, hogy beszéljünk az állal, és mondjuk neki, hogy vezesse a sereget a fővárosba. Akkor rendezzük meg ezt az országgyűlést. Na, de kit húzzunk magunkkal? Hát ugye... Ő Morrigan, Zebran, meg a kutya. Őket hoztam szerintem magammal ebben a sorozatban legtöbbször mindenhova. Redcliffe kastély. Reméljük, hogy nem áll az utunkba senki. Itt amúgy látszik a térképen, hogy már nagyon terjed a veszedelem mindenfele, úgyhogy minél hamarabb tudjuk le ezt az országgyűlést, és jó lenne most már megtámadni a éfattyakat. Itt edzenek a katonák, jól teszik, szükség is van rá. Most így Mass Effect után olyan érzékenynek tűnik az egér, de szerintem csak... Várjál, ma mi ez? Jaj! The men are having difficulty sleeping on the surface. They complain that they have nightmares of falling up into the sky. More frightening than darkspawn, I'm told. Azért, mert itt vannak a gólemek is, ugye, mivel megtartottuk az üllőt. Ugye itt vannak a templárok. The Templars will be ready when the battle begins, Grey Warden. You Nem will is have your army. jó, de viszont ezt nem tudom, hogy... Hát, valószínűleg majd hozzászokok. Ugye? Vagy nem. Igen, kameramozgás érzékenység 0,70-en van. Tegyük le mondjuk 0,50-re. Mondom 0,50-re. Remélem ez nem állítódik. Jó, az akkor 49. Remélem ez nem állítódik el, mint a Mass Effect-ből mindig elállítódott, mikor újraindítottam a játékot, ami elég érzékenynek tűnik. Tudom. Mindegy. Én nekem most nem akadok fenn. Amúgy is bele kell majd jönnöm itt a csatába. Nem fognak menni a dolgok. Nem tudom, hogy a mai napon be tudom-e fejezni a játékot, mert nagyon a végén vagyunk ennek is. Word went out to retrieve the Arl's men even more quickly. This battle is but one victory. The battle with the Darkspawn yet remains. Mert ugye még attól, hogy már megvan a sereg, meg összehívjuk az országgyűlést, még elég sok mindent tennivalónk lesz ott Tenerinben, ha jól tudom. Ha emlékeim nem csalnak. Márpedig az én emlékeim ritkán csalnak. Na, ez szép. Ez ilyen könyveket szeretem, amitől szintet lép a csapattársam. Mágia, akaraterő, igazából legyen több akaraterő, nem? Igen, legyen meg ez is. Megvan a full szellemgyógyító. Igazából nem emlékszek már, hogy mit akartam itt Morrigannel. Ugye a gyógyítót csináltam belőle. Meg legyen egy ilyen master szintű spellje mondjuk. Jó, hát az még. Ja, rakjuk ki. Jó, hát majd a főcsatára az ilyesmi. Egy kis crowd controlnak. Na, itt van a... Majdnem azt mondtam Jarl, de Arl, úgyhogy... I Mindegy. understand you've acquired all the allies you could. That's good.
We can call the lands meeting. Igen, mindent I would kitesztettem, prefer már not tudja giving is a csávó. Loghain time to consider, but it is up to you. I do not wish to go to Denerim unless you are with me. Menjünk Denerimbe felé, én azt mondom. Induljunk Denerimbe most. Excellent. I shall make the arrangements. Let us be off to Denerim. Készen állunk, ennél készebbek már úgyse leszünk. Denerim is the heart and soul of Ferelden. It was the city Hát jártam of már King itt korábban is, hogy nem kell itt törni a lecke. De most egy nagy sereggel jövök. And as good to have on your side. If we defeat Loghain here, the rest of the nation will Hol follow a us. szobor? By calling the lands meeting, I've struck the first blow. The advantage for the moment is ours. He will have little choice but to show himself, to oppose us directly. He will stop Itt van Loghain. us. The only question that remains is how soon. A sisakon még mindig király. This is an honor that the regent would find time to greet me personally. How could I not welcome a man so important as to call every lord in Ferelden away from his estates, while a blight claws at our land? The blight is why I'm here. With Kaelan dead, Ferelden must have a king to lead it against the Darkspawn. Ferelden has a strong leader. Its queen. Hát nem nevezném I lead erős her vezetőnek. armies. Igen, a trón Merrick egyetlen élő fiát illeti. Ah, the Grey Warden recruit. I thought we might meet again. You have my sympathies on what happened to your order. It is unfortunate that they chose to turn against Ferelden. Ó, mennyi bullshit beszél amúgy. Hát legyünk okosak és ne kezdjünk itt tarakodni, nem? Elég ebből, mikor kezdődik az országgyűlés? Don't interrupt, Joe. De ne pofázat hátul, mert pofán Enough, baszlak. Catherine. This is not the time or place. Ilyen I picsa. had hoped to talk you down from this rash course, Eamon. Our people Még are belepofázik frightened. itt a Our king is beszédem. dead. Our land is under siege. We must be united now. Igen, if we are to egyesülni endure fogunk, ne this félj. crisis. Egyesítem az egész országot. Rowan fought tirelessly to see Ferelden Én restored. zászlóm alatt. But you see her work destroyed? You divide our nation and weaken our efforts against the Blight with your selfish ambitions to the throne. Tényleg meg akarod óvni az országot, állj mellénk. I should put my faith in untried foreign hands. Do you think I'm blind? Kaelan depended on the Milyen Grey idegen Warden's kezelmed. prowess against the Darkspawn, and look how well that ended. Let us speak of reality rather than tall tales. Stories will not save us. I cannot forgive what you've done, Loghain. Perhaps the Maker can, but not I. Our people deserve a king of the Theron bloodline. Alistair will be the one to lead us to victory in this blight. Ja. The Emperor of Orlais also thought I could not bring him down. Expect no more mercy than I showed him. There is nothing I would not do for my homeland. Hát csak mellénk nem áll. Tehát igazából van, amit nem tesz meg a hazáért. I didn't expect Loghain to show himself quite so soon. My sister married King Merrick while he was still in exile. At that time, he and Loghain were inseparable. The wild prince who'd never seen the inside of a castle, and the farmer's son. When Loghain joined Merrick's rebels, he was just a raw-boned Csak boy. egy csontos who did kölyök not volt, want me to swear akit jó pofán that kellett he would see volna vágni. Ferelden free or die trying. Yes, Merrick's mother was the rebel queen, the one who kept the heart of Ferelden beating when so much of it seemed dead. It was a tragedy she never lived to see her son take her throne.
We need eyes and ears in the city. Loghain has been here for months. The roots of all his schemes must begin here. The sooner we find them, the better we can turn them to our advantage. Go have a look around, and see what you can turn up. Oké. Better yet, Na igen, és find the most jön nobles who a have rész, arrived amiről from the beszéltem, hogy itt Test még the az waters. országgyűlés See how many előtt will szarakodni support kell us. egy csomót. When you're ready to talk strategy, come upstairs to my sitting room. Nem tudom, lehet megpróbálom We egy can lay out részbe our belesűríteni plans for the ezeket. lands meet then. Meg ugye néhány mellékküldetésünkhöz is az kell. Akár most is mehetnénk az országgyűlésre, lehet, de nekünk szövetségesekre van szükségünk, úgyhogy keressük meg őket. De ez a hely kicsit összezavaró. Ogren. De még azt akartam csinálni, hogy osszuk már el a pontokat, akinek el lehet. Aztán neked lehet, tessék erőre az összeset, így. Bajnok mehet. Kiváló. Ki volt az? Win. Neki csak tudnék egy új specializációt feloldani, de azt most nem. Keep those cats out of my cream. I better not see one Na most nem tudok visszalépni. Vannak ilyen fasságok, most egyedül jöttem ki az épületből. Veszélyes. Vissza. Na, a csapatommal beszélgetni kéne itt is, hogy mit szólnak ez a helyhez. Szerintem eléggé el van baszva, hogy össze-vissza túl sok szoba van, ahol el tudnak bújni. Ugye az Evran még nem barátságos. You know, I could get to like this. The last time I came to Denerim, I stayed at an inn so filthy the bedbugs had fleas. What say you? By all means. Már nem lehet vele beszélni. Lehet majd később tud mondani valamit. Na most mit is kell csinálnunk amúgy? Egy fejből nem igazán tudom. Ezek mellékküldetések, de azokat leszarjuk, eldöntöttem. Ami éppen útba esik, csak azt csináljuk meg. Aha. A rezidencia felső emeletének társalgójában van Arle. Itt viszont mentek egy nagyot, mert érne. Egy kis elf. Excuse me, I have to dust the Earl's sitting room. The Chamberlain disapproves of us. If Lady Isolde hadn't brought me into this household from Redcliffe last year, I'd never have been given a place. I beg your pardon, sir, but I really can't be seen standing about. The housekeeper will have my head. Good day. Letépem én a housekeepernek a fejét. Fej. Ah, Warden. I trust you've made yourself comfortable. Selyemlepező. Selyemlepedőt és cukrozott gyümölcsöket vártam amúgy. Why don't we ensure Loghain won't have us all executed first, and worry about how to celebrate later. Okay. This is Elena. She's... I am Queen Enora's handmaiden. She sent me here to ask for your help. Or perhaps the young lady prefers to speak for herself. Loghain lányának dolgozik, kém! Beszélj gyorsan, különben darabokba jussz vissza Loghainhez. I am here for Loghain's daughter, not for Loghain.
Their interests are not so similar as they once were. The Queen, she is in a difficult position. She loved her husband, no? And trusted her father to protect him. When he returned with no king and only dark rumors, what is she to think? She worries, no? Úristen, mit But when olvastam? she tries to speak Jobb, ha nem with him, he tudják. does not answer. He tells her not to trouble herself. Ha szerette a férjét helyett, azt olvastam, hogy szétverte a fejét. Valami nincs rendben most. Jó, Istenem. Még mindig... My queen suspects she cannot trust her father. And Logain, he is very subtle, no? But Brendan Howe, he is privy to all the secrets and not so subtle. So she goes to Howe. A visit from the queen to the new Earl of Denham is only a matter of courtesy. And she demands answers. Mit mondott? Things no decent person would repeat. He calls her every sort Azért of ismétel name, csak. traitor being the kindest, and locks her in a guest room. If the palace guard besiege Howe's estate, my lady will certainly be killed. Jó, azt a before they Howe-t can azt reach meg her. fogja kölni, ezt I think előre. her life is in Megmondom. danger. I heard Howe say she would be a greater ally dead than alive, especially if her death could be blamed on Earl Eamon. Jó, igazából hiszek neki, úgyhogy ki kell jutatnunk Yes, onnan. that is what she hoped he would say. Menjünk, azt Logain, kijutatjuk. he has said much about the young Grey Warden who survived. He is worried, no? Ha meg May have átvált no minket, choice akkor but to jó, trust an order. elseggeljük. The Queen is well loved. If Logain succeeded in pinning her death on me, I'm not sure that's a risk we can afford to take. Na, szerinted mit tegyünk? I have some uniforms. Jaj, ne, nem akarok have so many egyenruhát. new girls every day. A few more will not cause much stir. Én biztos nem I will fog show you itt to ilyen the hülye servants armort and felvenni, you ami nem must is sleep rám one night való. with my queen before anyone is the wiser. I will go ahead to Howe's estate. Meet me there as soon as you can. Igen, találkozunk. Én biztos nem veszek fel áruhát, mi vagyok én? Mi a franc vagyok én? Beszéljünk a Listárral, mondjuk meg neki, hogy sztár lesz, ő lesz a király. Ha tetszik I velem. haven't been here in a while. They've changed the dining room. Ask away. Of course. Nem lényeges. Hagyjuk. Hát akkor mennünk kell és kiszabadítani Anorákot. De én biztos nem öltözködök. Szépen kinyírunk mindenkit, aki az utunkban áll. Ez lesz a taktika. De viszont, ha jól emlékszek, ez elég kemény cucc lesz. Mindenképpen kell Morrigan, meg Zebran. De a kutya helyett most valaki... Nem tudom, lehet, hogy Stan jó volna, jönne velünk. Igen. Yes. Stannek is elég, hát ő a legjobb armor van a játékban, meg a legfaszább kard, úgyhogy ő bírja a gyűrődést. So, are you going to continue staring at me as if I am covered in eels? Eels would be something. Prudery. How charming. I expected paranoia. This is much better. I prefer... Tényleg meg ugye az előző részben gondolkoztam, hogy meg kellene venni ezt a gyűrűt, ami itt van a boltba, de to be stared at nagyon lustfully, drága. if at all. Keep trying then. Oh? Then shall I demonstrate an act or two, and you may tell me hot or cold? I'll save time. Cold. You are a tease. Jó, van, menjetek már szobára fele.
Jó az a sietség, amúgy ez a legjobb spell. Na, megnyílt itt Redcliffe aljának a birtoka, ott vagyunk most. És akkor ide kell menni. Reméljük, hogy nem áll az utunkba senki. Hát igen. Mert azt ki nem állhatom, amikor megszakítják az utazásomat. Csába már. Jó, tudom ez mi lesz. Ez a hollófasz. Ő lehet ez kell ahhoz, hogy Zevran And so here is the mighty feloldódjon. Grey Warden at long last. The crows send their greetings once again. So they sent you, Taliesin. Or did you volunteer for the job? I volunteered, of course. When I heard that the great Zevran had gone rogue, I simply had to see it for myself. Is that so? Well, here I am, in the flesh. You can return with me, Zevran. I know why you did this, and I don't blame you. It's not too late. Come back and we'll make up a story. Anyone can make a mistake. Persze előbb meg kell halnom. And I'm not about to let that happen. What? You've got Ez az soft... Zevran. I'm sorry, my old friend, but the answer is no. I'm not coming back. And you should have stayed in Antiva. Mivel jóban vagyunk vele, ezért Zevran mellénk áll, úgyhogy... Kedd meg őket! Várjunk, ki varázsolok? Jaj, Zevran! Jó, jó. Fókuszáljuk ezt a Taliesin, mert az a legerősebb közülük. Basszus, mit csináltuk az idővel? Hogy a faszomba élek benne? Egyből lőttem egy nyíllal a Taliesin. Úgy halt meg. Mi a franc történt? Tennel, azt nem néztem meg. And there it is. Taliesin is dead. And I am free of the crows. They will assume that I am dead along with Taliesin. So long as I do not make my presence known to them, they will not seek me out. A very good thing. It is in fact what I had hoped for ever since you decided not to kill me. I have enjoyed our company, but I am wondering if it is not time for me to leave. That would be the practical thing to do, no? There is a freedom awaiting me that I have never known. But I suppose the decision is yours. Will you let me go? Megpróbálj meggyőzni, hogy maradjon. All right. You make a convincing argument. You do seem to stumble onto treasure on a regular basis somehow. Let us return to the task at hand, then. There is still much to be done, yes? Ez az. Hát de Stan, tőle többet vártam. Ilyen kunári harcos vagy te, hogy csak így meghalsz. Mi van veled? Még jó fel van szerelve. Nem én. Ja, ezeket a csapdákat kapcsold már ki. Ott van tapasztalat pont egy ilyen csapdának kikapcsolásért. Nagyon jó. Elég hülye helyekre van rakva. This won't take long. De belaggolt most a játék. Hát... Egyébként csoda, hogy megy.
Cseles kezdjük. Ja, le kellett szedni egy ilyen memory leak patchet is még a végigjátszás elején, hogy ne szarja össze magát az új gépeken. Most valami nagyon belaggolt, ez nem... Remélem, hogy elmúlik. Over here! The servants' entrance is on the other side of the house. Nyugodtság We van. must slip past this crowd to reach it. We will have to be very careful. Howe is inside. Nagyon careful leszek, majd meglátod. Miért gyűlt itt a tömeg? The estate is in poor repair. The new owl, he has not been very prompt in paying his workmen. Az igen. I will be right behind you. Elsikkasztottam már itt. Yes. Nem szedek össze minden fasságot. Now, let's see. Which Valaki jól álkodik, azt mondták. Ott jönnek. Már megint a pók eltűnik. Még olyan hosszú cooldownja van, hogy az borzasztó. Még mindig mellé lövök. Menjetek, mert támadjatok. Basszus, hát nézd meg. Jön veletek, srácok. De még letkász kellene így. Aha. Mindenkit megölünk. Az egész helyet lemészárlom. Can distract the guards, but you must move quickly. I will lure them into the courtyard. Wait in the bushes. Something comes. As you wish. Nem várok én semmire, kinyírunk mindenkit. Nem fog itt áruhába öltözködni. Meg amúgy is kell az XP. Csak annyi embert akarok megölni, amennyit csak lehet. Hogy... We must hurry. There will be little time before the patrol finds what you have done. You are certain you will not Biztos, wear hogy the nem veszem disguise? fel. The servants here, they have no love for Howe, but they will be frightened by strangers bursting in. Akkor jobb, ha menekülnek. They are a little threat to you, no? But they will call for the guards when they see you, and soon the whole house will know you are here. Nem baj, megölöm őket is. Biztos vagyok a dolgomban, nem kell álca. Andras, they guide us. Öljetek meg ezeket is. Picsába. Nem lehet őket is megölni. De Stan megint mindjárt meghal. Hillelj már, Morrigan. Morrigan? Morrigan mi a fasznak nem hillelett Stanbe majd?
Your word. A gyógyít az csak úgy látszik, hogy Stanre már nem figyel. Amúgy hülyeség az álca, mert kifele jövet úgyis meg kellene mindenkit ölni. Ugye ezért is nem vagyok hajlandó álcázni magam. Imani. Yes. And I'm off. Tényleg már leidézhetem a pókot. Erősebb. Gyere pókom. Hű pókom. Time for more practice. Ó, még ilyen bénító izét lő. Én is tudok olyat. Ajaj. No, de azért elég erősek vagyunk mi. Ha normálisan heal Morrigan. És jó küldi amúgy. Hosszú kard. Mindent felveszek, most van hely bőven. Remélem addig Ben vagy Zebran ki vagy ott elintézi őket. Őrség kapitánya. Gyögölj csak meg szépen. Jó, ezért keményen küldök. Wow. Mi a franc vagyok itt? Morrigan csinálj valamit. Hol vannak a... Aha, itt vannak. Hát inkább Zebrant keltsük fel. Ez az ő holtteste szerintem. Igen. Mert ő... Gyorsan megidézi a farkast. Hú, te így áll mindenképp. Basszus. Nagyon darálnak ezek a távok.
Jól, mi nyomorult mavar is van. Az nem jó. Ó, Zevran, így áll, így áll. Hát ezek mondani, hogy könnyű fokodat is brutális ebben a játékban. Hú, Zevra. Ajjaj. Meg lesz, ketten lehozzuk Zevrannal. Nekem meg álló képességem nincs amúgy. Pont mint a valóságban. Yes. Go. How amusing. Ez az, lemészároltunk mindenkit. You must hurry. Perhaps I could have a try at that. Egyetok gyógyítalt. Szintlépés. Na hát akaraterő kellene több. Dörzsöltség is. Nézzük csak meg, hogy valami skillem van-e kötve. Nincs. Rakhatom akármire. Ugye most bérgyilkosok vagyunk. Felderítők. Hát az akaraterő most olyan kevésnek tűnt. De az azért volt, mert meg volt idézve a pók. És meg is halt a pók. Észre sem vettem. Hát, rakjunk dörzsöltségre. Legyünk jó dörzsöltek. Hát itt meg abszolút fingom sincs, hogy mire rakjak. Szerintem erre passzív, ezt a passzívot kellene itt elérni. Meg ezt is. Igen. Ezeket nem fogom itt használni szerintem. Ez inkább közelharci dolog. De ha ezt elérjük majd, ez még jó jöhet. A kitérésesség. Igen. Perhaps I could have a try at that. Hát abba adta. Hatalmas nagy kincs. A kibaszott kutyák kijöttek ott a ketrecből. Velünk mi ez? Fenntartott. Oh, right. Perhaps I could have a try at that. Do you realize that you've been smiling for hours Nem now? veled akartam beszélni. Elég nevetséges. You are the one acting ridiculously.
Since the last time you and that fool Alistair shot Jaj, nem lances már, at ezt each most other in komolyan fact. most kell He must be megbeszélni. pleasant enough in bed, for surely I cannot imagine anyone enduring his Milyen conversation. ágyba, nem is. I see. Glad to hear it then. 'Tis a bit sickening to watch you two, but I imagine it at least takes your mind from our situation. Have it your way. Ez most kellett ide. Egy mellékattintás. Ó, Zebran szintlépés, nagyon jó. Hát jó sokat pakoltam az erőre. Ügyesség is kellene, meg akaraterő, meg minden. Nézzük csak meg. Aha, ügyesség kell neki több. Pókot kirakhatom neki, és akkor neki is lenne pókja. De viszont még ezek is nagyon kellenek. Nem lesz pókja egy ideig. Előbb ezt kell kimaxolni. Rakjunk ügyességre. Erre. És akkor kard. Így. Kulcs szükséges. You will learn to fear. Hol vagyunk most? Ja, ide kellett jönni. The Grey Warden is here, my lady. Thank the Maker. I would greet you properly, but I'm afraid we've had a setback. Siess, ki kell jutnunk innen. Yes, about that. My host was not content with leaving me under heavy guard. He sealed the door by magic. Nagyszerű, most meg mi van? We must get her out of there. Don't panic, Erlina. Find the mage who cast the spell. He'll most likely be at Howe's Jó, house. akkor kicsináljuk Howe-t. Jó, hamarosan visszatérek. Thank you, Warden. My prayers go with you. Tell Howe will probably be in his rooms. They're at the end of the hall, on the left. Oké. Hát én amúgy is át akartam kutatni az egész mindenséget. Ez mi a könyvtár? Meg ne utánam, gyere. Anán, eszám, kyum. Anán. De kunári beszéd. Anán, eszám, kyum. Várj, most hova kell menni? Már összezavarodtam, mert innen jöttünk be. Ja, itt van egy lezárt ajtó, hogy nem tudom, hogy micsoda még. Ott a... Akkor csak erre. Someone's here. Look, you didn't say nothing. Wait. Who are you? You're not on my watch. Call the watch! We've got an intruder! Milyen vacs? Már meghalt a vacs. A hülye gyerek. Ennyit rólad. Aha.
Dokumentumokkal teli láda. Várjunk, most arra kell menni. Aha, valószínűleg arra kell menni. Elmegyünk a másik irányba is. Legalábbis remélem zebrán ki tudja nyitni. Csodálatos. Hú, hát ez egy nagyon jó szoba. Kedvenc szobám. Már szeretem. Ezt megérte kinyitni. Közepes aranyrúd. Ó, pajzsát is ellopjuk el. Ilyen jó lesz már ezeket eladni. Jó drágán. Várjatok egy picit. Így, ne. Na. Most menjünk le a börtönbe, aha. Gyere csak ide. Annak jó kitörték a nyakát. I thank you for creating such distraction, stranger. Yes, I've been waiting days for the opportunity. You never hear music in the sound of a key turning in a lock until you've been imprisoned. Szép mozdulatok, öreg ember. Perhaps introductions are in order. If only so you never do that again. I am Riordan, Senior Grey Warden of Jada. And you must be Duncan's. Ő egy túlélő szürke kamerás. Yes, you match his description. Igen, én vagyok itt a legkirályabb. Ezek a te papírjaid? Yes, these are my records. The names of the dead I could recognize at Ostagar. What I could find of Duncan's own recruitment records. Copies of the joining ritual I rescued from our Denerim vault. Those should never be seen by any outside eyes, but I trust in their encryption. Would that I could, for Ferelden sorely needs them. But for the joining to work, the recruit needs not only fresh darkspawn blood, but a drop of blood preserved from an archdemon. Ferelden's supply should have been in the vault, but it was gone. I can only imagine someone took it out and Loghain either confiscated or destroyed it. Az igen. I saw him going to the dungeons. He may still be there. Akkor kicsináljuk. With an offer of hospitality and a poisoned chalice. I was fool enough to think Loghain didn't yet know who I was. I wouldn't be much use to you in my current condition. And if you'll pardon me, I've a sudden desire to breathe some free air. I will seek you out later, after I find a good physician. And good luck, sister. Sok szerencsét neked is. Aha. De erre még itt lesz szerintem valami, vagy nem? Hát akkor nem. Aztán, de beleálltál a képembe. Ajaj. Ó, tényleg, pók. Téged választalak. Gyertek. Úristen, olajat öntöttek rám. Yes.
Na, mitől esek el? Meg úgy spamelik ezt a bénító nyilat. Valamiért most olyan erőset sebeznek, nem tudom mi van itt. Nem, szerintem csak az van, hogy elszoktam az irányítástól. Erre tovább? Ojoj. Van egy ilyen érzésem, hogy ezt az ajtót kinyitjuk, elszabadul a pokol. Nem. Lehet, hogy be kellene mennünk abba a lezárt helyre. Itt is van egy. Jézusom. Mert itt vannak ilyen random bezárt nemesek is, akiket, hogyha kiszabadítok, akkor tanúskodnak a logén ellen. Ki kell szabadítanunk őket. Kulcs szükséges. Tehát valószínűleg erre kell mennem tovább mindenképp. Aha. I'm off. Jaj, láda a túloldalon van. Megyünk csak akkor erre tovább. Ja, ús, de ezek itt vártak rám, nem ús. Mágus módjuk ki. Igyatok, bőven. Szép, az Evron az nagyon darál. Mindent rakok, és akkor hát ha lesz elég pénzem, hogy megvegyem a gyűrűt, amit akarok, meg még maradjon is. Ribékek. Ribé. Baszott ribékek. Yes. Going. Na itt van. Get me out of here! That's an order! Szépen kérjed. Was this supposed to be a lesson? Did my father think it funny to leave me for so long before sending you?
Csak nem Aemon Earl az apád, nem. You move in august company, stranger. I am Oswin, son of Ban Sigurd, of the Dragon's Peak Banon. If you aren't one of our soldiers, pray tell me, who should I be thanking for my rescue? Én vagyok itt az Istennek, akarom mondani. Killian vagyok, és Alastairért, a törvényes királyért küzdök. Ugye nyomni kell a propagandát, mert majd a parlamentbe tudja mindenki, hogy mi a helyzet. Merrick's bastard. Then I need not question why you're here, for your friend's claim to the throne is the greatest threat to Loghain's regime. You have my heartfelt gratitude. And I assume the gratitude of the entire Dragon's Peak Banon. If my father sent no one after me, I can only assume that he does not yet know the true colors of the snakes he is allied with. But if you talk to him, I'm certain he would offer you any reward you might ask. a trónra. Then there is a Landsmeet after all. Igen, lesz országgyűlés, összehívjuk. I swear, if there be any forum to speak out against Loghain, my father will be there. Now, please, nyomjuk a I must propagandát. try to get to him. I cannot see the last of this place too soon. Igen, úgyhogy... Na, már lett egy szövetségesünk, majd beszélni kell az apjával. Tudja, hogy mi mentettük meg. Oké, onnan jöttünk, ugye ez a hely annyira összezavaró amúgy. Ez borzasztó. Ó, na itt lesz izé. Howe-t itt kell kinyírni. Jaj, de hogy van ilyen bénító lövésük ezek a rohadékok? Amit tényleg én kevertem egy csomó ilyen savbombát, meg tűzbombát, úgyhogy rájuk kéne dobni. Ide mondjuk. Tessék, marjon szét a sav. Ó, nem, ez is a börtön, hát ha itt is van valami nemes becsukva. Mondjuk. Nem lehet kinyitni, mert kulcs kell hozzá. Ne felejtsünk érte visszajönni. Itt megvan a kulcs. Itt van. Tessék. Yes. And I'm off. They said to retreat. The horn sounded and we turned. Ez is egy nemes, vagy nem tudom, hogy nemesnek a valakie. Screamed and Megszabadítanak a kényeitől megalazni. Mother, can you smell the blood? They said it was only Darkspawn. But we hate them too. They died, and we left them in the swamp. The witch. Yes. The witch. Do you suppose he actually saw my mother there? Or is he just blaming her in his madness? Nem tudom, hogy ki ez amúgy. Majd nem emlékszek rá. De nem akarom megölni, mert még talán segíthet nekünk. Safe? Is there a safe? Perhaps next door? Erre most nem emlékszek, hogy ez kicsoda. Oké,
Jó, ez egy mellékküldetés volt. Megtaláltam Rexelt, az eltűnt veterán, megzavarodott a rabságtól, a kínzásoktól. Aha! Tehát ez egy izé. Beszélj Rosemund tisztelendővel. Hát akkor ez valami templárius akar lenni? Hát akkor annak nagyon fognak örülni a papok, hogy itt bezártak egy templárt. Akkor most már mellettünk áll az egyház is. Bármennyire is ki nem állhatom őket, de azért nekik van elég erejük, hogy megtámogatásuk. Hogy jól tettük, hogy elengedtük. Perhaps I could have a try at that. És mindenkit össze akarok szedni, aki tud segíteni itt. Nekem. Menj már arra medve, a kurva szádat. Karodj már. Na itt lesz lófasz, Howe, vagy hogy a francba hívják. De várj, erre mi van? Semmi? 5 szint. Ja, miután a kulcsot leszettük a holttestéről, utána ki tudjuk nyitni ezeket az ajtókat. Well, well, the Grey Warden. I must say I'm surprised Eamon would condone you invading my castle and murdering my men. Téged ki foglak Is he csinálni. losing faith in the persuasive powers of his land's meat? Igazából tudom milyen játék ez. Elég a szavakból támad. You should have left when you had the chance, Warden. Slunk off to the Underfells to hide with the rest of your kind. This land's meat is a farce. Loghain will triumph, and you will die. Ezek a medve elállja az ajtót. Lehet, hogy előbb a kicsiket kellene megölni. A nyomorult mágusokat. Igen, mert ezek hílelik a csávót. Dobok már rájuk egy tűzbombát, hogy égjenek. Nem nagyon hatékony. Ez vág le a fejét. Na, meg is öltétek Howe-t? És észre se vettem. Akkor a csicska volt. Volt nála gyémánt. Kitapossuk a belét. Make her spit on you. I deserved more. Hát szerintem is mondjuk több kínzást érdemelt volna, hogy elevene megnyúztam volna, mielőtt megölöm. Ez egy kibaszott nagy csekkfejed a Howe. Yes. De nem mutasson már rád a markeret, zavaró. Erre mi van? And I'm off. Make it have mercy Na, on your még egy bezárt nemes, vagy nem tudom ki az. Yes. Andraste, bride of the Maker, have mercy on me. I'll stun her. Aztán, Is na. that you, little sister? No. Jó, ez az öccse valakinek, valamelyik nemesnek. Are you real? Jó vagy? Alstana? I don't know. Where is my sister? Have you seen her? I'm Erminric, Knight Lieutenant Erminric. Chantry. You aren't one of the Tern's men? I failed in my duties, Maker. Forgive me. I failed, and there's no telling what he's done.
Templár vagy? Ó, még egy templár, akit itt bezártak, mert megkínoztak. I would have been, but I don't remember how I came to be here. The Malefica. He had turned blood magic upon Templars and Circle mages to escape from his tower. Near Redcliffe, I cornered him, but the Ten's men took him from me and brought me here. Kitaszítottnak nem Jovan volt a neve? Ez Jovan üldözte ez a csávó. Yes. He destroyed his phylactery. We were spread out, trying to find him. I was alone. You are real, aren't you? My dreams are so strange now. Please, if you're not a dream, help me. Mit akarsz, mit tegyek? Give this ring to my sister, Alstana. Tell her I'm sorry. Please, ask her to pray for me. Oké. Na hát akkor van még egy szövetségesünk. Az Alstanna, az a nővérje, az valami nemes, ha jól tudom. Remélem, hogy ezek már elegek lesznek megnyerni a... De miért mutat ide még mindig a marker? Aha, ez volt a shortcut. Ó, most nem tudom, értem én. Mit nem tudtunk kinyitni ajtót. Akkor kimentettünk mindenkit, tuti. Amúgy... Várjunk csak egy picit. És eszembe jutott valami... Úgy tudom... Nem tudom. Nem tudom, hogy merre tovább. Olyan összezavaró az a hely. Földszintre vezet az. Ez visszavezet fel, ahol jöttünk. Mekkora hely ez amúgy. Már eltévedtem. Kicsit bezavar, hogy ide mutat a marker még mindig, nem tudom mi van. Te nyomorult medve, akarodj már előlem. Akkor menjünk fel a földszintre. Hát már itt nincs más sajnos. Most visszajöttünk.
Wow. Ez a hely borzasztó. Tudom, hogy van térkép, meg minden, de akkor is. Hol vezet? Tömlöc. Ide kell jönni, végre ott a márker. Ott a csaj is. De szereztünk mi valami kulcsot, hát ha ki tudjuk nyitni. Most itt vissza volt valami lezárt hely. Ha nem tévedek, ugye? Volt valami hely, ami így le volt zárva. Mit tudom én. Lehet, hogy csak halucináltam. Mindegy. Meg ki tudom szabadítani a királynőt. My thanks. Menjünk. Én azt mondom. Thank you. I'll trust you to lead us safely out. If Howe's people find me, I'll be killed. And my people will insist on escorting me back to the palace, where my father may also have me killed. Hát azt azért csak nem. Na most viszont óvatosnak kell lennünk. Ennek még nincs vége. Aha. Ott van. Ja, tudom itt milyen. Warden, in the name of the Regent, I am placing you under arrest for the murder of Rendon Howe and his men-at-arms. Van ez a rohadt Surrender, hülye and you picsa. may be shown mercy. Előbb a halál. Bring them down. Loghain wants the Warden, dead or alive. Na, itt azt szoktam csinálni, hogy most azonnal mindenki jön velem. I see. One first. Gyorsan! Befele ide. Kinyírjuk azt a hülye picsát, nem érdekel. Oké, ott jön. Az kibaszott komolyan tolja az a csajám, hogy ezt mennyit tudni kell róla. Az Isten faszát, nem már meg is ölt. Oj. Támaszt fel. Fel rohadt sürgősen. Nagyon erőset sebez ez a nőci. Egy csaló. Igyatok, itt folyamatosan inniuk kell. Figyelj már, Zebran! Mint az idő. Hát nem lehet megvárni, hogy healelje az automatikus healing. Folyamatosan mellé lövök, hát beszarok. Erőnk a hétek! Ilyen picsát! Úristen, mekkorát üt bele őket, ezt nem hiszem el. Írjátok ki. Valakinek a medvéje egy balfék, és nem támadja a targetot. Ilyen meg lesz. Öljétek meg! Ez az. Hülye picsa. Per Kautrian. És nála van egy ilyen kibaszott erős kett
kétkezes kard, nyárkardja, ez nagyon erős. Plusz 20 fizikai ellenállás, esélye célpont ellökésére. Ez nagyon jó kard. Szerintem az alapjátékban minden DLC nélkül talán az egyik legjobb. Erre csak ugye nézzük csak meg, nálad van a DLC-s kard, a csillagagyar. Hát ugye az a legjobb ebzésben. Meg arra már pakoltam egy csomó rúnát. De ez is nagyon jó. Főleg egy ilyen tankosabb, ha valaki tankosabb akar lenni, de mégis kétkezest akar használni, az annak való. Ezt csak úgy lehet megszerezni, ha megöljük ezt a hülye picsát. Mit képzel ő magáról, hogy itt nekem beszól? Na most már csak le kell mészárolni ezt az íját osztagot. Ezt így kell megcsinálni, mindenképpen vissza kell rohanni, elterelni a... Mert az íjászok oda nem követik a csajt. Mert retardáltuk mindenki amúgy. Baszki. Hát, hogy most ezt nem úgy kellett volna. Lehet, hogy nagyobb... Mágus ki kell iktatni, mágust. Dobok én rájuk tüzet oda. Egy kis savat is. De hát nem hat semmit ezek a bombák, ezek túl hülyeség csinálni ilyet. Hát ugye nincs fejlesztve, de akkor is semmit nem ér. Mindenkit megölünk. Ez az. Ezek azt hitték, hogy minket csak úgy simán el fognak kapni. Egyszer Katrient Killian ölte meg, hogy ennyi. Mert itt, hogyha levernek minket, akkor börtönbe kerülünk. De így lehet skippelni ezt az egész részt. Várjunk csak. Erre már jártunk. Igen, szerintem jártunk. Átfésült, kiírtottunk itt már szerintem mindenkit amúgy. Azért lehívom fókusz. Mehetünk is haza. Remélem mindenkit kiszabadítottam a börtönből, akit ki lehetett. De szerintem kiszabadítottam mindenkit. Na, de nézzük csak, ugye volt az a megkínzott nemes, beszélni kell annak az apjával, meg a templárius volt az az Inverinci, vagy ki, annak a gyűrűjét oda kell adni Asztanának, az is egy valamilyen nemes. De meg itt van ütközetben eltűnt, beszélni kell Rosemont tisztelendővel a piacnegyeden. Na ezekkel minden beszélünk szerintem. De mind a piacnegyed környékén van.
Tiszteltest ezt a templomba kell keresni, gondolom. Igen. Those stung with 100 arrows, those suffering from ailments both great and small. De ez nem tud normálisan beszélni, úgyhogy mindegy, csak perkáljon. 2 arany, úgy jó. Oké. Na akkor a nemesek meg szerintem a kocsmában vedelnek, úgyhogy megnézem, hogy ott vannak-e. Aztán meg itt vannak piacok, úgyhogy eladom a sok cuccot mondjuk a törpének. Welcome back. Is there something else you'd like to look at? Only the finest crafts, straight from Orzammar. Mutasd, mit van. Every piece comes with a stamp of assurance from my wife's father, the best smith in Denerim. Hát eladom az összes ilyen cuccot, amit szereztünk. Lehet a nyárkardját is el lehet simán adni. De nem, még megtartom, hát ha még jól jön valakinek. Megúsz szemet. Meg azt a légióst is már rá kellene adni Ogránre. A pajzsát is így eladjuk itt csak itt simán. Mert ez a smaragdköves gyűrű, ez nem az, amit oda kell adni Alstanának. Nem tudom pontosan. Hát én bevonatokat, ezeket én eladom az összeset. Nem fogok én itt mérgezni, meg ilyen fasságokat használni. Vagy nem tudom. Igazából mérgeket még most nem használtam, de ezek a bombák nem voltak valami hatékonyak. Na, 139 arany. Csodálatos. Remélem itt vannak a kocsmában azok a nemesek. Did you see Wolf's face when he arrived? I heard West Hills has fallen to Darkspawn. Your lands are in the south. Surely you've seen the blight yourself. Hardly. You know very well I've been in Denerim these past 2 years. Rosalind's health requires us to be in town, you understand? Yes, I had heard that. Na itt van ez a megkínzott nemesnek az apja. Whoever you are, Wait. I know you. My son described you in great detail. He tells me... Igen, cserébe kérem a támogatásodat a parlamentbe. Senkit nem hagyok Howe kezei között szenvedni. When I saw my poor boy's legs, I only wish Howe still lived that I might tear him apart myself. I would bring troops against his son. But Oswin tells me Thomas had no part in his father's depravity. Is there anything you would ask as a reward for saving Oswin? Igen, támogass engem a hideg kemény aranyra gondoltam, az is jó lenne, de... Hú, ez mekkora nemes tudsz, de azt akarom, hogy emeljen szót Loghain ellen. Thank you again. Know that I will stand behind you at the land with all the support I can muster. In fact, I am taking my supper today with Ban Reginalda of the White River Benorn. I'll speak with her about this at once. Így, küldetés sikeres, van egy támogatónk most már. És akkor ott van egy másik. Éni. Surely he doesn't expect us to believe Anora unfit to rule, with her father to advise her. I wonder that myself. His timing is unfortunate. Southreach is overrun. Southreach-et lerohanták. Overrun? Has the blight truly spread so far?
Most of my freeholders have fled to Redcliffe and Lothering, but I doubt they'll be safe there for long. Baker's breath. Bryland, I had no idea. Be careful how loudly you speak of it. Wolf lost both his boys Az to én. Darkspawn, trying to evacuate West Hills. Lady Andraste, pray for us. Ezzel a Wolffal is beszélni fogunk, hát ha. May I help you? This is Ermenric's. Explain yourself. My brother would no more part with this ring than with his head. Imrint azt kéri, hogy imádkozz érte. Kérdez Logaint, így kenjük Logainre az egészet, jaj. Logain? What does my brother have to do with him? Elfogták, miközben egy kitaszítottat üldözött. Captured by whom? And why? I think I will have to get this story from my brother himself. I thank you for bringing me this news. If you will be so kind as to tell me where he is, I will go to him at once. Nem fogom meg... Ott van a zárnak a birtokán, úgyis engem fog támogatni. A dungeon? What? No. I will go to him at once. Someone will answer for this. Take this with my thanks. It has been in my family since the War of Crowns, crafted for us by the Circle of Magi. An heirloom is a small thing compared to my brother's life. De azért remélem az országgyűlésben engem fogsz azért támogatni. Szellemőr. Hát... nem sok semmit ér, de... jó van az. És akkor itt van az a Wolf, akinek megölték mind a két fiát az évhatja. Wonderful. Another one. I suppose you're here to ask for a donation too. West Hills Arling belongs to the Darkspawn now, girl. Perhaps they're interested in giving sovereigns to the Chantry, feeding orphans, clothing idiots, or whatever it is you want. Shouldn't you be dead, then? How quick did you cut leash and run at Ostagar? No matter. I've nothing left for you to take, Grey Warden. Not even my sons. You're wasting your time here. What do you think happened? Did the Blight escape your notice? War claims the young and strong first, and Plague doesn't care about skill or bravery. There's no point talking about it. Leave me. I've nothing for you anyway. Hát nem lehet vele mit csinálni. Mindegy, azért remélem engem fog támogatni a parlamentbe, a választásokon. Menj meg a királynő, Sir Catherine. Logain hadnagya nem enged távozni. Micsoda, hogy nem enged távozni, már rég eltávoztam onnan. Ő pedig eltávozott az élők közül. Úristen. Igen, most akkor vissza kell menni Aemonhoz. Jaj, ezt fogjuk csinálni. Csak hát valószínűleg el is vágom a részt, mert már szerintem elég hosszú lesz. Dwarven crafts. Fine Dwarven craft. Dwarven craft. Direct from Orth. Find better. Beszélünk a királynővel is. Megkérdezzük, hogy mit jelentsen ez, amit csinált. De meg ugye beszélhetnénk majd Severannal is most már. Hát ha megnyílik kicsit jobban. You know, I could get to like this. The last time I came to Denerim, I stayed at an inn so filthy the bedbugs had fleas. Ezt a szarpicet már egyszer elmondtad. Whatever you'd like to ask. Yes,
I suppose it is time. You have been a good friend to me. Na after most all. jön, There is most no reason to megnyílik be végre. silent. There is a reason I accepted this mission in Ferelden, far away from home, and it had nothing to do with any thought that I might leave the Crows. Meeting you, after all, was quite an accident. My last mission before this one did not end well. You must realize that until that day I was cocky and arrogant. I was the best crow in Antiva, I believed, and I bragged of my conquests often, both as an assassin and lover. Indeed. I was often told I was insufferable, right before I ended up in bed with someone. Such is how it was. One of the Crow Masters grew tired of my boasting. My bid for an incredibly difficult mark was accepted, much to my surprise. A wealthy merchant with many guards and completely silent. Taliesin agreed to be part of my team, as well as an elven lass named Rina. She was a marvel. Tough, smooth, wicked. Eyes that gleamed like justice. Everything I thought I desired. Rina was special. I had closed off my heart, I thought. But she touched something within me. It frightened me. When Taliesin revealed to me that Rina had accepted a bribe from the merchant, told him of our plan, I readily agreed that she needed to pay the price and allowed Taliesin to kill her. Rina begged me not to. On her knees, with tears in her eyes, she told me that she loved me and had not betrayed us. I laughed in her face and said that even if it were true, I didn't care. Jó, hülye vagy, Zebra. Yes, it was. Taliesin cut her throat, and I watched her bleed as she stared up at me. I spat on her for betraying the Crows. When Taliesin and I finally assassinated the merchant, we found the true source of his information. Rina had not betrayed us, after all. I wanted to tell the Crows what we had done, our mistake. Taliesin convinced me not to. He said it would be a foolish waste. So we reported that Rina had died in the attempt. We needn't have bothered. The Crows knew what we had done. The master who disliked me told me so to my face. He said the Crows knew, and they didn't care. And one day, my turn would come. To rub it in my face, perhaps. That I was nothing. That she was nothing. You once asked why I wanted to leave the Crows. In truth, what I wanted was to die. What better way than to throw myself at one of the fabled Grey Wardens? And then, this happened. And here I am. No. What I want is to begin again. Whatever it is I sought by leaving Antiva, I think I have found it. I owe you a great deal. Let us return to your mission, shall we? Suddenly I do not feel like standing about. Na, úgyhogy most már szerintem ő is barátságos lett. Hát elég szomorú történet, jó hülye volt Zebrán, szegény. Na most már mindenki barátságos. Menjünk, beszélünk a Jarllal, és akkor jelentjük neki, hogy mi történt a rezidencián. Mit állsz itt? We can't all be gallivanting about the house all day. Her Highness is here. Maker's breath. It's good to see you in one piece, my friend. Sir Catherine's death is a waste, truly. Megérdemelte. Hülye picsa volt amúgy. Akkor most mi lesz? We will need to work together, and quickly. My father has gone mad.
I didn't believe it at first, but he is gripped by a paranoia so severe it prevents him from seeing sense. He saw me as a threat, yet even now I'm certain he will be telling the nobles you are dangerous murderers that have kidnapped and mind-controlled me. He may even believe it. I thought so. I'd hoped so. Howe's influence was strong. His death can only be a good thing, but even that will not be enough. I know my father, and he is committed to his course. He will see this through, no matter what. You will need ammunition come the Landsmeet, and I can help you in that regard. Igen, ammóra van szükségünk. Országgyűlés. You are unaware of some recent events. Denerim has been in turmoil since Ostagar. Many people here are angry or grieving. Strangely, the unrest is worst in the alienage. Hát igen, én onnan származom amúgy. They should have little reason to be upset, which means that Howe and my father must have given them reason. I don't know what is happening there, but I am certain my father has his hands in it. A useful lead, Honora, but you could have sent this information with your maid. That is true. I feared for my safety as Howe's prisoner. But to tell the truth, I sent Elena to you because I hoped we might join forces. You need that evidence for the Landsmeet. But you also need a stronger candidate for the throne. You need me. Hát azért lassan a teste. Inkább neked van szükséged ránk. I have no doubt Alistair is biddable enough. And decent. But even with his blood, he is no king. You think only I can see it? Not only that, Alistair is a Grey Warden. It will look like you are trying to put a Grey Warden on the throne, despite your claims. I am a neutral party, and I am already queen. Honora, you are indeed Kaelin's widow, but... I am the daughter of Ferelden's greatest general. Who do you think truly ruled this nation for the last 5 years? Kaelin. I am what this country needs, not an untrained king who does not even want the throne. I can help you stop my father. Consider what I have said. For now, I think I will retire to my room. Warden, when you have a moment, I ask that you speak to me in private. Beszélni is fogunk vele, mert ugye az lesz a fő terv, hogy őt összehozzuk Alistairral. Spirited. I remember when Loghain first brought her to Denerim. Poor Kaelin was a good boy, but Honora was always 2 steps ahead. Had him jumping when she snapped since the first time she batted her eyelashes. I cannot help thinking she may be trouble, but we should keep her close, all the same. Dolgom van. This is an alliance of convenience. For the moment, we are united against Loghain. Be careful how much trust you place in her. I do not for a moment think Honora means to give up her power. Összehozzuk Alistairral, vagy I kivel. would rather have her where we can watch her than actively working for Loghain. We certainly have a great deal to plan. Hol van Riordan amúgy? Maker knows what that man is capable of now. Dolgom van. Of course, if I might make a suggestion. Beszélek vele. Go speak with Honora. Megpróbáljuk She will either be a rávenni. powerful ally or a powerful enemy, and the sooner we know which she is, the better. Na itt van Riordan, tudtam én. Beszéljünk vele is, hogy mi a I'm glad helyzet. you made it safely away. I hear Howe's death has already brought no small amount of cheer to the city. Igen, Howe ez egy seggfej volt. Beszélj nekem ismét a pincéről. It's located just off the market district. Milyen pincéről amúgy? Past the Nord Noble Tavern. I'll sketch out the code which will let you pass the Oké, rajzold le. Inside you can take your pick of whatever equipment remains. It is the stockpile the Wardens have kept for centuries for the defense of Denerim. Oké. We went through our joining together, more years ago than I like to remember. He was exactly the same back then, tough as stone and just as grizzled. I think he understood sooner than the rest of us how ugly a choice it is to let the few be sacrificed to protect the many. Always left himself a soft spot for his recruits, though. Only where he ever let himself down.
Well, I'd be happy to tell you what I know, but it seems to me that you've picked the important parts up yourself. Be firm in your beliefs, protect people from their own ignorance, and be as loyal as you can to your brothers, even knowing you'll share their deaths. Hány kamerás van? It's tough to say. Only the fortress in Weishaupt has every record. But there are certainly a few dozen or hundreds in every nation in Thedas. The Anderfells are home to over 1,000. Na, az viszont már It's király. almost like the Archdemon chose Ferelden deliberately, knowing how unguarded it is. Once on Lee, I'd rather not go again. It's far, lass, and very foreign. The Wardens there, they fight Darkspawn like you and me, but they're shaped by the winters there in the forest. They're a cold group and don't care like they should about the rest of the world. Their king is weak, and many Anders look to the Wardens to rule. I hate to say this, but some of them seem to want it that way. It was near 1,200 years ago, and no one knows for sure, except that it began with a group of Anders soldiers. Apparently, they defected from their king's army, vowing that fighting the Blight was more important, and traveled all the way to Tevinter themselves. They were the first ones to track down the Archdemon Dumat, and the ones to slay him, although none survived the battle. But they had picked up followers by then, and it was they who formally founded the Order, and were recognized by Thedas. Archdemons don't awaken on their own, you know. It takes the Darkspawn, tunneling and tunneling, searching for centuries to find one. And with no one to lead them, it must be sheer chance, or maybe instinct, which leads them. What's surprising isn't that it takes so long between blights. What's surprising is that they succeed at all. But I imagine the old gods call to them, and it's that voice in the darkness which drives them through so many generations. Most arra elég ennyi. The important thing to remember is, none of that matters. When you're facing Darkspawn, all you need to know is to stop them at all costs. Hát oké, igyekszem majd. Beszéljünk még azzal a csajjal. Going. Aha, itt is van. Hello again, Warden. It is good that you came to speak with me. I will be blunt. I can see that your voice will be a strong one in days to come. It is to you that Eamon listens, and with good reason. My father must be stopped, but once that is done, Ferelden will need a ruler. I would welcome your support for my throne. For years, I have ruled this kingdom as Kaelin's queen. As much as they loved Kaelin, all of the Banon knew this to be so. Kaelin was a good man, but what is needed now is not another good man, but a good ruler. I sent Alina here not solely because I thought I needed help, but because I saw an opportunity for us both. I need your support, Warden, and you will need mine. Do you disagree? You are a fellow Grey Warden. What do you think of Alistair's potential to rule? Never mind his willingness. Alistair seems like a kind, well-meaning man, and biddable enough. These are admirable qualities, if not kingly ones. He also seems to be a fine Grey Warden, which is exactly why he should remain one and serve the kingdom by defeating the Darkspawn. Oh, there are some who would follow Alistair out of respect for his Therin blood. The others would see this as Eamon grabbing for power. Who else do you think Alistair would turn to for help? Eventually, the nobility would return to the old days of constant warring with each other. Alistair's weakness would destroy everything Merrick built. My feelings towards Alistair have nothing to do with it. I barely know him. I simply believe that I am what this country needs. I will fight for what I believe. Would Alistair do the same? Thus, I say again, I would welcome your support for the throne if you would give it.
That is exactly what I am proposing. When the time Hogy comes, kéne you összehozni support ezeket, my ezt bid a and the landsmates kettőt? to remain on the Ha nem throne. emlékszek You will be pontosan. seen as my father's enemy, yet you will be in support of his daughter. You will be seen as supporting the interests of Ferelden, as opposed to solely those of the Grey Wardens. In return, I add my voice to yours. Do you see? Together we can do what alone we cannot. Megvan. Végre. Miért nem mész egyszerűen férjhez, Alistairhez? Ez a legjobb kombináció. Ignoring that the man looks so much like Kaelin, my recently dead husband, if you'll recall. Hát, de meghalt nekem, erre My szeretek. main fear is that he might govern like Kaelin as well. And are you so truly eager to pawn the lad off on me anyway? I rather got the sense that you two might be. Micsoda? Nem, lelkes az nem meg, de az ötlet jó. Micsoda? Az a baj, hogy most itt a dialógus nem biztos, hogy jól fordítva. Hallottál már politikai házasságról? Vagy talán ez? That is how my own marriage to Kaelin began. It still became more, in time. This doesn't bother you? Egyáltalán nem. I see. So be it then. Alistair does have fur and blood. It is the one thing I do not have. Tiszta sárkányok háza az A egész. union might be considered a compromise, but is this something Alistair even desires? Várj, megkérdezem tőle, de úgyis én döntök, várjál. Azt hiszem, meg tudom győzni. Let me say this. If Alistair is willing to stand back and allow me to continue governing the nation, then I would be willing to have him as my king. It is my understanding that governing does not appeal to him anyhow. Igen. If that is so, this is a compromise I can live with. Oké, akkor megegyeztünk, akkor beszélek vele. Do so. I will be interested to hear what he has to say. Na hát ez király lesz. Tehát mint Alistair király lesz, ő királyné. Összehozzuk ezt a kettőt, és akkor én meg mehetek szabadon. So I'm guessing someone told Honora I was planning to steal her throne. She has a nasty glare. She wants to be queen. I get it. I don't trust her any more than her father, but I get it. Várjál, mi ez? Mi az a fordítás? Mit is mondtál arról, hogy el kellene vennem feleségül? Ez hogy van fordítva? Marry her. As in El kellene venned marriage, as in feleségül. be her husband. You've spoken to her about this? Igen, már beszéltem vele, van zsírozva, már csak a te aláírásod Why kell. would you do that? What about us? Milyen velünk? Nincs olyan, hogy mi igazából. Hallod? Most így megmondhatnám neki, hogy nincs olyan, hogy mi. Ez csak egy vagy húzhatnám az arcát, és mondhatnám, ez csak egy politikai megállapodás, semmi több. De igazából nincs olyan, hogy mi. Itt az ideje elmondani a fiúnak, hogy hogy állunk. Ah. I didn't mean... All right. Bármennyire is szomorú lesz, sajnos. Why do you think I should do this then? Tell me. You might have something there. All right. You've convinced me. If it comes to that, I'll agree to marry her. Make her help us all. Azért Go mondom. and tell her if you think it's a good idea. Me? I think I need a drink. Így áll egy kis pálinkát, mert... Jó, hogy -10. De nem baj, mert... Hát barátságos lett még mindig, de végre már nem szerelmes. Mindegy, adunk neki, mit tudom én, egy közepes... Adunk neki egy közepes aranyrudat.
És akkor hát ki van engesztve. Oh, thank you. Micsoda, That's very nice. csak plusz egy, várjál. Mi van még, amit oda tudok adni? Ó, nincs nálam most ajándék, de majd a táborból adok neki, és akkor felnyomjuk vissza 100-asra, és akkor jó lesz. El is mondom Anorának, hogy le van zsírozva a helyzet. Hogy össze fognak házasodni, és akkor csinálhatják, ahogy neki tetszik. Well, have you spoken to my lucky betrothed yet? Or will we be reduced to passing notes? Beleegyezett a feltételeidbe. He has? I wasn't expecting that, to tell you the truth. To marry Kaelin's brother. Well, I suppose stranger things have happened. Nyugodtságban jól lesz ez így. Is this it then? I agreed to marry Alistair to retain my throne, and in exchange I give you my Beleegyezek, ez nekem tökéletes If így. not, then tell me now. Menj feleségül Leicesterhez, és megkapod a támogatásomat. Done. So we have a deal, Warden. I trust you'll keep your Én end of the betartom bargain. mindig a szavamat. Now I suppose comes the task of dealing with my father. That will be no small feat, of course, but I am certain you already know this. I imagine you have much to do. Is there anything else you needed from me? Van szükséged valamire? No. And while I know your concern is hardly disinterested, still, thank you. You're welcome. Na hát akkor meg vagyunk. Na ez az országgyűlés eddig jól áll. Forrongás van az árványban. Viszont ezt már egy másik részbe fogom beletenni. Csinálok itt egy ilyen nagy mentést. Kis mentést, és akkor itt elvágom ezt a részt, ez most annyi lenne, és akkor innen folytatjuk.